Úgy láttam, hogy Puskás Ferenc volt az, aki választott. E pillanatban lábára emeli a fehér labdát, egy-kettőt dekázik vele, megállítja, aztán ott fordul külni hátrafelé Tibornak. Tibor megállítja szintén a térdén, a közönség nagy izgalommal figyeli már most ezeket a bemelegítő mozgásokat. Hátra kerül most a labda Hidegkúthoz, és aztán a játékvezető közé. Majd bombát eresztetnek, kedves hallgatóim, egy óriási nándi bombát, Tibor elmegy a labdával. Nincsen rajta senki, a jobb szélső helyén van e pillanatban. Tibor most az alapvonalról Puskásnak adja. Puskás csinál, lő! Gól! Gól! 3-1-re vezet Magyarország csapata Anglia válogatottja ellen. Óriási volt! Puskás helyét egy gyönyörűen Hidegkútira. Hidegkúti sarokkal küldi tovább magáni. Aztán a rugás a Mihály javára, tehát mintegy 20 méterre, 25 méterre Deri kapujától. Bocsi készülődik neki a labda elrugásának. Puskás beleteszi a lába!